Az előző videóban sikeresen megépült az a Damflock 9972-es német gyártású gőzmozdony, azt a videót itt tudjátok pótolni. Most pedig megnézzük, hogy a motorizációja, a mechanikus részei, azok miképpen működnek. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Először egy bocsánatkéréssel tartozom nektek, ugyanis az előző videóban azt mondtam, hogy 2-3 napon belül fent lesz ez a bemutató, hát sajnos nagyon nem úgy jött össze. Előző hétvégén kislányomnak a 3. születésnapját ünnepeltük, az egy ilyen 3-4 napos rokonlátogatással egybekötött hacacáré volt, utána pedagógusként, osztályfőnökként a nyári szünet előtti időszak az iszonyat sűrű, úgyhogy ez az egész hét teljesen telítve volt, úgyhogy konkrétan építeni se tudtam, nem hogy ezt a videót megcsinálni, de most már végre sort kerítek rá. Ami feltűnhet az előző videóhoz képest, hogy sokkal hosszabb már a sínpálya, ami itt a mozdony alatt van. Ugye az előző videónál csak konkrétan erre a kis egyszerű síndarabra helyeztem rá, ami alapból járt hozzá, de a Let's Do It Yourself küldött nekem 3 sínkészletet, ez is egyébként mok, és ez tök jól néz ki, ugyanis olyan, mintha a talpfák is rajta lennének, és sokkal inkább olyan, mintha be lenne kövezve az egész. Úgyhogy erre tettem most rá a mozdonyunkat. Benne van az irányítóegység, benne van a 2 motor, és járt hozzá még egy távirányító. Egyébként a Power Function részek, azok mind Mold King gyártmányok. Ez, ha jól látom, ez egy régebbi verziójú távirányító egyébként. Annyi, hogy szoktak még néha hozzáadni az újabbaknál ilyen picike kis pin-szerű elemeket, amiket ide be lehet dugni, és akkor egyszerűbb irányítgatni, vezérelni. Ebbe jelenleg nincs. Mondtam korábban, hogy kíváncsi leszek, hogy mennyire lehet egyszerűen levenni ezt a részét a mozdonynak. Hát most valahogy meg kell majd kísérelni, ugyanis itt van a Power Unitnak a bekapcsoló gombja. De lehet, hogy le se kell szedni, ugyanis okosba van megcsinálva, ugyanis itt van egy kis lyuk, meg oldalt is van lyuk, és hogyha valami ilyen kisebb elemmel itt megpróbálok benyúlni, akkor lehetséges, hogy elérek oda, bizony, és be is kapcsolt a Power Unit, tehát nem kell konkrétan leszedni róla a tetejét, hanem benyúlva be lehet nyomni. És akkor most, hogyha ezt bekapcsolom, akkor elvileg csatlakozgat is hozzá, ez se villog, valamint már az se villog, megvan a kapcsolat. Mondtam, hogy icipici félsz van bennem a motorizációval kapcsolatban. Miért? Hát azért, mert a 2 MS motor, ami benne van, konkrétan szemben van egymással, és egy fogaskerekes rész van közte, ezt majd mindjárt ide bevágom, az előző videóban láthattátok, és amikor kipróbáltam már egyszer működés közben, akkor szimplán az alatta lévő elemekről a motor az így lepattant. Tehát nem bírta azt a mozgást, a hajtást az alatta lévő elem, felülről meg nincs megtámasztva. Valamint kíváncsi leszek, hogy ezeket az oldalsó részeket, amik a kerekekre vannak rárögzítve, ezeket meg tudja megfelelően hajtani, mert az útmutató nem mutatta az összerakásnál, nem tért ki külön rá, hogy amikor elhelyezem a tengelyeket a legaljába, akkor kritikus, hogy figyeljek rá, hogy mindegyiknél rendesen így 90 fokban helyezkedjen el a tengely, és nekem az egyik az 5 közül, ha jól látom 5, az egy icipicit így el van fordulva. És amikor rádugom a kereket, minden kerékbe van egy technikpines csatlakozó hely, és ezekre kellett így hosszában rárakni ezt a merevítő részt, és az egyik, mivel egy picit el van fordulva egy 2 millivel, ott feszül, megfeszül, egy nagyon picit meghajlik ez az egész rész, és hogy lehet, hogy ez le fogja dobni, vagy nem fog úgy működni. De most először így ki akarom próbálni, megnézzük, hogy a motor is kimozdul-e, vagy sem. Nem próbáltam még ki, most csinálom meg össze veletek. Utána, hogyha szükséges, ezt a részt leszedem róla, hogy ne fogja úgymond a kerekeket össze semmi, és akkor megpróbáljuk úgy, hogy működik. Úgyhogy, hát, utcó neki, aztán lehet, hogy teljes kudarc lesz a vége. Nézzük, hogy egyáltalán megmozdul-e a mozdonyunk. Ahogy sejtettem, láthatjátok, igen, egy picit megmozdult, de akad is az a tengerrész, tehát valószínűleg ki is ugrasztotta a motorokat. Na most ez lehet attól is,
Mondtam, hogy egy picit feszül ez a rész oldalt, de mindjárt próbálom ezt leapplikálni, mert bizony ezt a részt le kell szedni már most ahhoz, hogy a motorokhoz hozzáférjek. Hát, kíváncsi leszek, hogy ez itt mennyire egyszerűen pattan le, vagy jön le. Aha, már most elindult, mert egyszerűen ezt muszáj leszedni ahhoz, hogy a motorokhoz hozzáférjünk. Jó, lejön. És igen, tehát az egyik motor, az konkrétan már el is mozdult a helyéről. Most megnézem, hogyha kicsit nyomok rajta. Aha, tehát forog a középső rész, de valószínűleg nem kap bele az a fogaskerék, ami alatta van már. Aha. Hát ez még így egy picikét akad. Olvastam neten sajnos ennél a moknál, több értékelésnél, hogy statikus verzióként nagyon jól néz ki a polcon, de a motorizációja azért hagy kívánnivalót maga után. Most a két motort megint megpróbálom teljesen lenyomni. És már most hát, megforgatja, de egyszerűen akad, vagyis hát nem akad bele a fogaskerékbe. Hopp. Hát hátrafele elindult, de fogja a kerék. Tehát fogja a kerekeken ez a merevítő rész. Akkor a következő lépés az lesz, látjátok, hogy ugye ez így néz ki, hogy ezt a merevítő részt ezt mindjárt lecuppantom itt az oldaláról. Kicsit idegesítőek egyébként ezek a futó kerekes mechanizmusok az alján, amik billegnek jobbra-balra. És akkor most visszanézem. Jó, mozog, forog. Csak kíváncsi vagyok, hogy a fogaskerék belekap-e most már ide, és vajon megmozgatja-e. Egyszerűen még mindig leugrasztja. Na. Megmozdul, de hát ezt nem mondanám a legsikeresebb tesztkörnek azért. Hát ha rányomom a kereket, láthatjátok, hogyha lenyomom a két motort, akkor is akadozva, de azért megmozdítja és megy. Na hát ennek így kéne működnie, csak enélkül a recsegés nélkül. Tehát még konkrétan jó lenne, hogy, mert látjátok, amint elengedem, az történik, amit mondtam, hogy egy picit így felugrik a motor, nem csatlakozik le, és már nem is ér oda a fogaskerekes mechanizmus. Tehát konkrétan annyit kellene csinálni, aki gyakorlottan moképítő, már most így nem is recseg, most jól elkapta. Tehát annyit kellene csinálni, hogy ezt a két motort valamivel még fentről lenyomni, lerögzíteni, hogy ne tudjon kiugrani, mert így ez így nagyon instabil. Tehát amint elengedem, vagy hogyha nem úgy kap a fogaskerékbe, akkor már is megakad és kiugrik. Így meg nem is mozgatja. Úgyhogy, hát, mondhatnám ezt a tesztet fél sikernek? És sejtettem, hogy ez lesz a végeredmény, mint mondtam, utána olvastam, tehát én annyira nem vagyok meglepve tőle. Tehát működik a mechanizmusa, de ezen még aztán bőven lenne mit finomítani. Tehát nem hiszem, hogy a moknak a tervezője ezt látja, de láttam, hogy több visszajelzést már adtak neki ezzel kapcsolatban, hogy mire kellene figyelni. Még próbálok itt egy picit, tessék, látjátok? Konkrétan, ha ott nyomjátok le a motort, ahol a középső tengely résznek a fogaskereke becsatlakozik az alatta lévő, vízszintesen fekvő fogaskerékbe, akkor sokkal jobban megy. Tessék. Nem én mozgatom, ez konkrétan a távirányító mozgatja. Jó, hát egy icipicit hangos, de ez van. Tehát működik, viszont a két motor részt, meg ezt a fogaskerék részt, ezt le kellene nyomni valamivel. És akkor, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor valahogyan ezt a részt ide szépen vissza kell applikálni.
Hát az viszont ennyi. Tehát ebben már itt semmi extra nincs. Viszont így nem tudjuk a motort lenyomni, úgyhogy innentől kezdve tessék, fel is ugrott a motor, és már is nem működik rendesen. Ezt meg még picit így visszapattintjuk. Tehát konklúzió, nagyon figyeljetek oda, hogyha megépítitek, hogy a kerekeken a tengelyek tényleg egy vonalban legyenek. Kritikus, mert akkor sajnos le kell szedni őket, és csak úgy megfelelő meghajtás. És hogyha szeretnétek motorizáltan működtetni, akkor még ki kell találni rá valami megoldást, hogy a motorok a helyükön maradjanak, és picit se ugorjanak fel. Valamint ezek a futó kerekes részek jól néznek ki, meg alaptartozékok, de engem csak idegesítenek, mert amikor felemelem a motort, akkor össze-vissza lengenek, és kicsúszik a Technic pin az aljából. Tehát ez a bemutató ilyen félsiker, én erre is számítottam. Nem mondom, hogy teljes mértékben csalódott vagyok, örültem volna, hogyha működik, de mivel tisztában voltam a korlátaival, ezért nem okozott meglepetést. De aki tényleg szeret kicsit tervezgetni, fejleszgetni, annak egy kihívás lehet ez, hogy azt a részt még egy kicsit átmókolja. Én még egyszer köszönöm a Let's Do It Yourselfnek, hogy a rendelkezésemre bocsátották a készletet, vagy bocsátották, mindegy, nem tudok beszélni, kijövök a gyakorlatból. A polcon tök jól fog mutatni, tehát én ki is helyezem, csak majd visszarakom az oldalára mindjárt ezeket a merevítő elemeket. Úgyhogy statikus modellként én is azt mondom, amit olvastam, meg egyébként így tologatni is, a sinen, hát gyerekeknek, ha itt fogják, akkor nem esik darabjaira, meg az alját episzkálják, úgyhogy akkor tudják mozgatni, tehát így még működhet is. Annak ellenére, hogy nem egy olyan olcsó mok egyébként. A termékhez a videó leírásában megtaláljátok a linkeket. Ha tetszett ez a bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, most már tényleg igyekszem sűrűbben jönni tartalommal, majd a nyári szünet az egyébként lehetőséget is ad. Erre hála az égnek. Dobjatok egy videóra egy lájkot, és hamarosan, tényleg hamarosan jön a következő videó. Ja, és kommenteljetek, mi a véleményetek a készletről. De legalább így már tudjuk, a Let's Do It Yourself is lát egy visszajelzést, maga a mok készítő is esetleg láthatja, valamint aki meg akarja vásárolni, látja, hogy mire számítson. Megéri a motorizáltat venni drágább áron, vagy elég a statikus verzió. Én jelenleg azt mondom, hogy ebben a formában elég a statikus verzió. Na, de már megint sokat dumálok, szokás szerint ezt a szokásomat, ezt szerencsére nem vesztettem el, úgyhogy további szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!